Az útról letértünk, illetve meg is szűnt nagyjából, egy olyan 200 méternyi darab volt csak, és most lejöttünk ide a kanyon aljába, vagy hát nagyjából az aljába. Itt valami hihetetlen ez az egész, ez nem a Boga, hanem ez az Ossel-patak völgye, tehát az előbb tévedtem, és ez visz végül is a Schmidl vízeséshez, de már ott van rajta egy körülbelül olyan 7-8 méter magas vízesés, ami teljesen név nélküli, és itt egy ilyen, szóval hihetetlen ez a látvány. Zúgókon keresztül ott is van egy ilyen egészen lapos vízesés, és itt megy tovább lefelé. Hát most megpróbálunk beereszkedni a kanyonba, aztán meglátjuk, hogy mi lesz. Igazából itt az egyetlen hely, ahol le lehet menni, és ilyen kanyontúraként próbáljuk megcsinálni. Persze a vízesésen nyilván nem fogunk tudni majd lejönni, úgyhogy majd valahol ki kell mászni belőle. Még ráadásul, hogy kezd esteledni, ilyen sejtelmes is az egész hangulat, hogy hihetetlen jól néz ki. Hát lejöttem ide a Szurdok aljába, itt az egyik zúgó, ami aztán itt egy ilyen rézsutos vízesésben ér véget. Így néz ki. Hát ez a hely, ez szerintem még a térképen sincs rajta. Itt sehol, az, hogy sehol senki, az egy dolog, de szerintem itt 10 évente egyszer fordul meg valaki. Na mindegy, mi most itt próbálunk tovább menni. Itt a zúgó, ami az előbb felülről volt, meg hát vízesés, lefilmezve, most itt mellette el tudtunk jönni. És innentől nagyjából most így könnyebbnek tűnik a továbbjutás, hogy meddig, az nyilvánvalóan kérdéses. De mondanom sem kell, hogy itt még nem voltam. Szóval, hát ez most itt ilyen. Mert embernek itt nyoma sincs, vadaknak annál inkább. Most a négylábúakra gondolok, mert Román szerintem ilyen helyre nem merészkedik semmiképpen sem. Na hát itt most a patak több ágra szakadt. El kell tegyem a kamerát, itt nem könnyű közlekedni. Hát sajnos néhány méter után itt a kanyon elfordult, és ilyen teljesen kilátástalannak váltott. Ezt nem úgy száraz lábbal, de szerintem képen se lehet megúszni. Úgyhogy nem lesz más választásunk, mint kikapaszkodni. Na persze nem itt, hanem itt a másik oldalán. Valahol. Hát ez se néz ki túl jól. Kikapaszkodtunk a kanyonból, ugye az ott van alattunk, ott zubog a patak benne. Hát ne tudják meg, hogy ez milyen necces volt. Ez nagyon, nagyon kemény. Ez igazi túlélő túra. És továbbra se lett sokkal jobb, itt erről a hegyre valahogy föl kell mászni, és a túloldalán leereszkedni, és ott lesz az út, illetve a Boga völgye. Ez nagyon kemény. A kamera nem tudom mit ad ebből vissza, de itt egy rossz lépés, és zúgunk le a Szurdok aljában, olyan 40 méter mélyen van. Most hát szóval kimásztunk az Ossel völgyéből, illetve még csak én értem föl. Hát még egyszer nem. Hihetetlen nehéz volt, nem is az, hogy meredek, hanem nem stabilak a sziklák. Se a fagyökerek minden el van rohadva. Borzasztó nehéz volt, és kemény. Na most elvileg valahol a Cárán kilátónak itt kéne lenni. Én még egy kísérletet teszek, hogy megtaláljam. Ha nem, akkor ott tegye meg a rosszabb, engem nem érdekel tovább. De talán itt van. Most már legalább ennyi előnye van az egésznek, hogy
Én ezt már vízszintes talajnak hívom, tehát hogy vízszintes talaj van a lábam alatt. És nincs halálfélelme minden lépésnél. Szóval, ha valaki szeretli, hogyha tolul benne az adrenalin, akkor csinálj utánunk ezt a túrát. Ha nem, akkor inkább csak a szelidebb részeit. Bármilyen hihetetlen is, de érkezünk a Szárán kilátóra. Végül is már a csökönyösség legyőzte a fáradtságot, úgyhogy mindenképpen, tehát semmiképpen sem hagytuk ki, ha már egyszer eddig eljöttünk. Most hát igazából én nem mondom azt, hogy nincs kilátás innen. A szemközti sziklafalak nagyon szépen látszanak, de azért olyan hihetetlen nagy kilátás nincs. Annyi, hogy itt van egy függőleges jó 40-50 méter. Ott alul egyébként látszik az út, amin majd visszafele fogunk menni. Illetve, mert itt van egy ilyen óriási meredély szintén. Tulajdonképpen ez itt alattunk a Boga völgye, de hát benőtte az egészet fákkal. Azért már, na, ezt jól elmondtam. Szóval már teljesen be van erdősödve ez a rész. Mivel nyilván ezt nem építették ki, de nincs turistaút, ezért hagyták is az erdőt így elburjánzani. Természetesen a Szárán által épített kilátónak nyoma sincs, ugye? Hát ami igazából itt látszana, ez a Bogakatlan, a szemközti nagy sziklafal, ott háttérben a Bogakő, ami így átsejlik a fenyő ágain. Nagyjából ennyi, ami látszana. Illetve, ha jól meg lenne csinálva, akkor valahol ott van az Osel-pataknak a vízesése, a Schmidl vízesés, innen egy néhány méterre légvonalban. Persze, megközelíteni azt lehetetlen, illetve életveszélyes. Itt még van különben egy látnivaló valahol, a Behemoth fürdője, az is az Osel-pataknak egy vízesőse. Ezt most nem fogom megkísérelni, hogy megtaláljam. Csak a mihez tartást véget, az a hatalmas sziklafal ott fönt, az az, ami alatt jöttünk. Aztán itt meredeken ezen a hegyen, és itt van alattunk az Osel-patak kanyonja. Borzasztóan zúg. Itt valami vízesés lesz egyébként, csak nem fogom tudni megmutatni, mert borzasztó mélyen van. Nem is látszik a víz egyébként. És igazából az előbb tévedtem, az még nem volt a kilátó, ugyanis a kilátóra ezen a 80 centi széles gerincen kell kimenni. Hát mit mondjak, a látvány vérpisasztó. Én nem is nagyon merek jobban a szélére kimenni. Ugye, kióvatoskodva. Itt van alattunk az a szörnyűséges, mesterséges tó, amivel teljesen elrontották a vízesésnek a képét. A vízesés meg valahol ott zúg le. Én viszont itt nem szeretnék lezúgni. Ugye a Boga-patak pedig ott folyik a völgy alján, illetve az út is látszik valamennyire. Hát legalábbis remélem, hogy látszik. Én most nem fogok jobban kihajolni emiatt. És ez itt a Boga völgye, ugye ez megy egyenesen a Boga faluba. Innen körülbelül egy olyan 5-600 méterre van. És akkor még egyszer a sziklafal, ami alatt végigjöttünk, majd itt le, egész le a kanyonba, föl és ide. Hát egész biztos, hogy ennek van valamilyen rövidebb útja is, mindegy. Megérte vagy sem, nem tudom. Lényeg az, hogy megcsináltuk, tehát most itt ülök a Szárán kilátó tetején. Már visszafelé, mutatom még egyszer, arra is szakadék, erre hihetetlen szakadék, és ennyi a gerinc.
Hát, csak aztán, hogy ferdülést kapjon. Ott alig a mélyben valahol zúg a Behemoth fürdője. Én most oda még egyszer nem fogok lekapaszkodni. Aki nem hiszi, az járjon utána. Tudom, hogy innen már puha pöcsüség feladni, de valahogy már nincs hozzá kedvem. Igazából amúgy se látszik sok minden, mert kötéllel kell oda kapaszkodni. Valaha persze ki volt építve, akkor jól látszott, hát most nem. És akkor most kapaszkodhatok vissza, hogy utána majd ezen az oldalon valahogy leevickéljünk. És még megmutatom akkor a Schmidl vízesést, ez az utolsó napi rendi pont. Ahogy ígértem, íme a Cárán kilátó, illetve nem ezt ígértem, de íme a Cárán kilátó most már alulról, ugye, ez a hatalmas szikla. Hogy onnan hogy kerültünk ide le, inkább nem mondom, mert abban annyi szopás volt, hogy Csicsolina jöhetne hozzám leckét venni. Ez hihetetlen volt. Majd egyszer, hogyha kipihentem magam, akkor... Na mindegy. Szóval igazi túlélőtúra lett a vége, az a lényeg. Vissza kellett jönni majdnem az egész utat, amit megcsináltunk, és hát most már, ugye ezek a napnak az utolsó sugarai ott fönt a szikla tetején, itt már lent végül is beesteledett. Na és ez pedig, amit ígértem, a Schmidl vízesés. Ugye ez egy elég magas vízesés, itt van egy ilyen alsó, középső, és még ott fönt is van egy része, illetve még feljebb is vannak. Hát ez az Osel pataknak a vízesése, ugye annak az Osel pataknak, aminek a szurdokát az előbb láttuk, és hát a filmen az előbb, nekünk ez már jó néhány órával ezelőtt volt. És íme itt van az, amit föntről is mutattam már a kilátóról, amivel a románok hozzájárultak a táj szépségéhez. Mert ezt ugyebár csak is itt lehetett megcsinálni a vízesés alatt. Nos, hát még közelebbről ez ennyi. Nem semmi különben. Szóval a dolognak a lényege az, mármint a szívásnak a lényege, hogy miután itt fönt voltunk a kilátó tetején, mutatom, akkor ebben a völgyben próbáltunk leereszkedni, de egész egyszerűen mindenhol sziklafal van, és képtelenség lejönni, úgyhogy ezért kellett visszacsinálni az egész túrát körbe. Na mindegy, vacsorára leértünk, úgyhogy egy kicsit cincogós volt, de azért túléltük ezt is. Hát most azt nem akarom megmutatni, hogy nézek ki. Ez a jobbik. Ez a rosszabbik karom. Ez meg olyan, mintha medvével harcoltam volna. Akkor még egy utolsó emlékeztető. Annak a kőnek az aljába szoptunk ma egész nap szinte. Itt a háztól nem látszik egy kis darab, és ott a következő része.